Állati percek az Országos Állatvédelmi Alapítvány jóvoltából. Ha mondjuk egy átlagos magyar lakást nézünk, mondjuk egy kertes házat, akkor hányféle fajjal találkozhatunk leggyakrabban? Ezek nagy részét valószínűleg a rovarok tehetik ki. Egyébként a cseprágósok, sőt, nem csak a cseprágósok, soklábúak, rákok, tehát lényegében az ízeltlábúak főbb csoportjai mind képviseltetik magukat. A cseprágósok közül pókokat biztosan találnánk minden házban, főképpen a törpepókok azok, amelyek előszeretettel fordulnak elő egy ember közelségében, aztán nagyon gyakoriak még az atkák is, főképpen itt mondjuk a poratkákra kell gondolnunk. Hogyha valakinek porallergiája van, akkor ez a házban élő poratkáknak a következménye, tehát ilyenkor az atkáknak az ürüléke, illetve maga az elpusztult atka, ami egy allergén. Aztán biztosan előfordulnak nálunk is, gyakran lehet látni őket, főképpen a mellékhelységekben, ezeket a pikkelykéknek nevezik őket, de nagyon sok ilyen népies elnevezésük van, cukroska, ezüst halacska, ilyen nagyon ősi szárnyatlan rovarok nagyon gyorsan mozognak, így hirtelen megállnak, megdermednek, erről lehet őket felismerni. Aztán csótányokat is jó eséllyel találnánk. Csótányok nagyon rossz hírnévnek örvendenek, de mindösszesen néhány fajuk az, ami kifejezetten ember közelségét kedvelő, a német csótány, vagy a keleti csótány, amerikai csótány. Aztán lepkeszúnyogok, egyébként a kétszárnyúak egy nagyon gyakran előforduló rovarcsoport lakásokban, nem csak a közönséges házi légyre kell gondolni, nagyon sok szúnyog, nem csak feltétlenül csak a csípőszúnyogok, de a lepkeszúnyogokat nagyon sokszor lehet látni, ilyen kis molylepkékre emlékeztető szúnyogokról van szó, teljesen ártalmatlanok. Egyébként vannak vérszívó fajaik, de ezek inkább a mediterrán térségben, illetve a trópusokon jellemzőek. Aztán talán kevésbé ismertek a úgynevezett fürgetetvek. Ők lényegében a rajtunk is élősködő ilyen vérszívó tetveknek a rokonai, egyébként ilyen gombával, illetve hulladékanyaggal táplálkoznak, nagyon kis aprócskák, néhány milliméteresek, de nagyon gyakran fordulnak elő nálunk is. Aztán a hangyák. Például a fáraó hangya az egészen sok lakásban van jelen, ez egy trópusi faj, és igazából a szabad természetben itt a mérsékeltövön nem is fordul elő, tehát lévén egy trópusi fajról van szó, csak jól fűtött helységekben bír áttelelni. Tehát a hangyák jelenlét általában nem kívánatos, a fáraóhangyákról még azt is érdemes tudni, hogy különböző ilyen humán patogén baktériumokat terjeszthetnek, ezért főképpen kórházakban lehet veszélyes a jelenlétük, hogy összemászkálják a steril eszközöket, sebeket, betegeket, stb. Aztán gyakran találkozhatunk még szalonna bogarakkal, ilyen nagyon kis pici, aprócska, vöröses színű bogarak, főképpen ezek a raktározott élelmiszert fogyasztják, mind lárvaként, mind a kifejlett bogarak. Nagyjából ezekkel lehet leggyakrabban nálunk is találkozni. Illetve még egyet említenék, talán esetleg még a ruhamolyok, melyek így viszonylag közismertebbek. A ruhamoly példa arra, amikor igazából a lárvájuk az, aki inkább a nem kívánatos vendége egy lakásban, ők azok, akik ilyen keratintartalmanyagokon élnek, tehát a gyapjúból, sejemből készült ruha, nem itt megrágják, viszont maguk a kifejlett lepkék már semmiféle kár nem okoznak igazából. És mi a helyzet például akár ágyi poloskákkal, vagy gyümölcs poloskákkal, ugye most volt ősszel egy invázió, ugye ők nem annyira gyakoriak, de mégis jobban fölkapja őket, akár a média által az emberek jobban fölfigyelnek rájuk, ez így van, vagy ők is itt élnek velünk? Poloskák közül vannak vérszívó poloskák, ezek a hírhet ágyi poloskák, de ők azért, tehát ma már azért a higiéniás környezetnek köszönhetően, tehát azért ügyelünk erre, ezek nem annyira gyakoriak, mint mondjuk 200 évvel ezelőtt. 200 évvel ezelőtt azért biztos tömegével találtunk volna bármely házban vagy lakásban, ma már ezek azért annyira nem gyakoriak. Tehát nagyon elhanyagolt, nagyon piszkos lakásokban fordulnak elő, már csak maximum. Mondjuk gyümölcspoloskákkal, vagy nagyon sok ilyen eredendően trópusi poloskafaj, amelyet az ember hurcolt szét mindenhová a világban, például a zöld vándorpoloska, tehát ők, amit már korábban is említettem, egyáltalán nem kedvelik az ember közelségét, egyszerűen a tél közelettével ők igyekeznek védett, illetve meleg helyeket felkeresni, tehát ők is úgy kerülnek be hozzánk, vagy igyekeznek bekerülni a házakba, lakásokba, hogy egy menedékként tekintenek ezekre, és ezért igyekeznek ilyenkor tömegével felkeresni a
házakat, lakásokat, és aztán valahogy bejutni. És akkor egy nagyon fontos kérdés, hogy kell-e félnünk ezektől a rovaroktól, akik ugye itt élnek körülöttünk, itt élnek a lakásainkban? A döntő többségük ez teljesen ártalmatlan, tehát mi hajlamosak vagyunk az összes ízelt lábúra lényegében betolakodóként tekinteni, a döntő többségük messze 80% fölött, ezek teljesen ártalmatlanok, tehát semmiféle közvetlenül nem okoznak semmiféle ártalmat, vagy kárt az ember számára. Tehát összességében ezektől nem kell tartanunk, amik nálunk élnek, ezek is maximum mondjuk megdézsmálják esetleg az élelmiszereket, mondjuk a szalonnabogarak, vagy a pikkelykék. Vérszívóktól azért annyira ma már nem kell tartanunk. Poratkák ellen is, bár nem lehet őket teljesen eltávolítani, ha mondjuk valaki allergiás rájuk, de egy szinten lehet őket tartani, tehát megvannak erre a megfelelő módszerek. Persze ez természetesen akkor arról van szó, amikor az otthonunk, mondjuk a már említett fáraóhangya és a kórházak esete az már egy másik dolog, amikor azért komolyabb következménye is lehet a ezen nem kívánatos vendégek jelenlétének. Mondanak a köznyelvben, ugye a nagy szúnyog, igen, akkor direkt nem zavarják ki és nem csapják le, mert ugye elzavarja a nőstény szúnyogokat, amik csípnek. Ez így van? Ez valószínű nem teljesen igaz, tehát a hímek esetleg pont bevonzhatják a nőstényeket, tehát ilyesfajta hatásról én nem tudok. Tehát a szúnyogok ellen a legjobb tényleg a szúnyogháló. Tehát direktbe, amíg mondjuk kontroll alatt tartja őket, az a már mondjuk említett pókok, amelyek ezeket megfogdossák. Akkor itt elosztattunk egy tévhitet ezek szerint. Igen. Záró gondolatként, ami eszembe jutott, ugye, hogy már ugye rovarok ősidők óta velünk vannak, és ezt ugye bizonyítja az is, mint hogy az interjú elején is említette, hogy több rovarnak akár népi neve van, vagy akár különböző hiedelmek is kapcsolódnak, például igen, a februári igen. Légy az szerencséthoz. Így van, vagy ott van például a halálóráján nevezett kopogó bogár, ő hozzá is egy ilyen érdekes hiedelem fűződik. Ők az álszú félékhez tartoznak, a valódi szúbogarakhoz hasonlóan a lárvaik is ilyen járatokat készítenek, ilyen régi bútorokban fordulhatnak elő, és a kifejlett bogarak úgy kommunikálnak egymással, hogy a fejüket ütögetik a bútorba fordult járatok oldalfalába, és régen erről terjedt el egy ilyen tévképzett, hogy ütött a halálórája. Valószínűleg annak köszönhető, hogy amikor valamilyen súlyos beteg tartózkodott a szobában, és mellette csendben vírasztottak, akkor különösen jól hallották a kopogó bogarak kopogását, és innen eredt el, hogy a halál óráját jelzik a kopogásukkal. Érdekes régi hiedelem. Igazából a szúpercegés az a kopogó bogarakra vonatkozik. Tehát őket szokták tévesen szúbogaraknak tekinteni. A valódi szúbogarak ők nem fordulnak elő annyira. Tehát ők inkább holt fában, tehát a rendes fákban, tehát kint a természetben fordulnak elő. Ami lakáson belül az álszú. Tehát a szúpercegés az rájuk vonatkozik. Ezek voltak az állati percek. Készítette az Országos Állatvédelmi Alapítvány. www.országosállatvédő.hu